Menjél. Gáz. Ügyesen csináld meg így a sikát, mint az előbb, az jó volt. A balosra is húzd rá. Biztos, hogy tudni. Nem szarja már. Jó, a fejlődő meg úgyis megy közésre, úgyhogy... Már mehetsz is. Esküszöm, hogy ez a legrosszabb féktár. Hát ne lejt. Jó. Gáz. Mehetsz. Nagyon jó. Jó. Gáz, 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 gáz. Mehetsz, igen. mehetsz. Go, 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 go. Kerültük. Jó féktáv. És húz rá rázóra. Hát csak itt most... Menjél, menj. Itt le. Mehetsz. Jó lesz. Menjél. Még. Oké. Jó, és gáz. Mehetsz. Ez jó! Egyet meg lesz.